Gyerünk Bálint! Lög Bálint! Lög, ott van! Oldalra! Kimész oldalra! Pöröksz Bálint! Azaz! Fölkelsz! Bálint! Nehogy a hátadra menjél! Azaz! Kelj föl Bálint! Pörög! Gyerünk Bálint! Kelj, lög most! Lög! Most lög! Oldal! Fogd le! Mellkason! Mellkas! Lent tartod! Keményen fogod Bálint! Vigyázz! Fordulj! Lög! Most lög! Oldalsó! Gyerünk Bálint! Oldalsó! Mellkason! Ne hagyd, hogy kipörögjön! Megy neki! Gyerünk! Adaz! Tartsd! Pörög! Megy neki! Gyerünk! Adaz oldalsó! Gyerünk! Hátára! Húzd ki a kezét! Vigyázz! Kelj föl! Nagyon jó! Megy neki! Oldalsó! Ne hagyd, hogy átpörgessen! Fogjad! Nehogy túl se! Azaz! Ne menj túl! Vigyázz! Azaz! A ruháját fogd! Pörgesd vissza! Pörgesd! Azaz! Nyújtsd ki a lábad hátul! Nyújtsd ki a lábad Bálint hátul! Azaz! Tartod lent! Bate! Ja! Jó! Igen.